kérdezném öntől, hogy ennek a mazsolaavatónak igazából mi a lényege? Tulajdonképpen azért találtuk ezt az egészet ki, hogy a kis alsósok, amikor felkerülnek felső tagozatba, legyen egy olyan esemény az életükben, amire emlékezni fognak. Tehát legyen egy olyan pont, amikor azt tudják mondani, hogy ettől a perctől kezdve ők már valóban felső tagozatosok. Mióta van ez a rendezvény itt az iskolában? Körülbelül 8 éve kezdtük ezt az egészet a diák önkormányzat kezdeményezésére. Azóta is a diák önkormányzat szervezi ezt, bevonva a régi diákokat és a nagyobb diákokat, de ilyenkor természetesen főszerep az ötödikeseké. Milyen próbákat kell ilyenkor az ötödikeseknek kiállniuk? Itt a lényeg a játékon van. Tehát minden feladat valamilyen játékosságot rejt magában. Természetesen vannak olyan feladatok, ami a rendezvény nevében van benne, hogy mazsola avató, tehát ami mazsolával, mazsola szippantás, mazsolával, különböző ügyességi gyakorlatok, képek kirakása. Vannak olyanok, hogy amiből már meg tudjuk állapítani, hogy mennyire ismerik az új tanáraikat, tehát különböző jellemzők alapján ki kell találniuk, hogy hívják azt a tanárt, akit tulajdonképpen még csak 3 hete ismernek, és különböző ügyességi feladatok, mint a lufi durrantás. Akkor végül is ebben van egy ilyen kis oktató jellegűség, ugye? Hát játszva oktató. Tehát mert ezt azért nem nevezném oktatást, csak játszva oktatva, mert azért megtanulják, mert vannak olyan tanárok, akiknek 3 nevük van, nem biztos, hogy pontosan tudják. Ettől a naptól talán már fogják tudni, ha nem, akkor sem nagy tragédia. De azért ennyi komolyság van benne, a többi az inkább tényleg csak játék. Azt kérdezném meg, hogy hogyan került megszervezésre az idei mazsolaavató? Hát minden évben van, most már szerintem 6 éve, ez az ötödikesek felsősi avatása, és a szokásos módon tulajdonképpen szinte ismétlődnek a feladatok, mindig egy-egy újat kitalálunk, de mivel az újszülöttnek minden vicc, így egyszerű megszervezni így az évelei hajtásban. Milyen feladatok voltak a kicsiknek? Hát többé-kevésbé azért ugratós feladatokat próbáltunk, kevésbé a gusztustalanság felé menni, de igyekeztünk úgy, hogy mindenki jól érezze magát kis elmélettel, de inkább mozogjanak, meg ilyen kicsit ilyen viccesebben nyúljanak a mazsolába például. Ha már említette a mazsolát, akkor azzal kapcsolatban milyen feladatok voltak? Mert ugye az a neve, hogy mazsolaavató. Hát a mazsolaavató azért mazsolaavató, mert a picik még mazsolának számítanak, és akkor innentől kezdve felsősöknek nevezzük már őket. Hát a mazsolával kapcsolatban volt egy feladat, amit nem szeretnék elmondani. Az nem publikus, mert szeretném, ha minden évben megismétlődhetne. A másik feladat 2 volt még, azt hiszem. Az egyik, amikor bele kellett nyúlni, a másik, amikor válogatni, mint hamupipőke, és ragasztani. És régebben milyenek voltak ezek a délutánok? Ugyanilyenek. Hangosak, zajosak, vidámak, viccesek, és így általában mindig élvezik. És mindig azt hallom vissza, hogy nagyon jó volt. Milyen volt a mai mazsolaavató? Hogy tetszett nektek? Nagyon-nagyon jó volt. Kár, hogy több ilyen nem lesz. És mi lettünk az elsők. És neked hogy tetszett? Szerintem nagyon jó volt, érdekes. Én is most vettem részt ezen először, és én nem is tudtam, hogy van ilyen, mert tavaly nem hallottam róla egy szót sem. Mondtátok, hogy ti nyertétek meg. Milyen feladatokat kellett végrehajtani ahhoz, hogy ti legyetek a győztesek? Volt mazsolásvíz, amikor ki kellett szippantani szivószállal, és át kellett tenni egy pohárba, és akkor... Meg volt olyan is, hogy lufi kipukkasztós, hogy a lábunkra kötöttek, és akkor ki kell durrantani a másikat, de vigyázni kellett a miénkre. Nem sorrendben van. Amúgy volt még 3 különböző mazsola volt, pontosabban lencse és bab. Azokat kellett kiválogatni, utána meg fel kellett ragasztani egy papírra. Akkor még volt turkálni kellett egy mazsolás zsákban, és kellett találni a különböző tárgyakat. Neked melyik volt a kedvenc feladatod? Nekem a lufi kipukkasztós, mert én tavaly is részt vettem, csak éppen farsangon, meg
Halloweenon, akkor is mindig játszottunk, én engem még eddig egyszer se pukasztották ki a lufimat. Nekem már igen. És jövőre akkor ti fogjátok ezt szervezni? Hát lehet, én dökös vagyok, tehát én igen, hát Bálint nem az, de ő is lehet. Akkor bárki szervezheti, aki nagyobb, mint ötödikes. Hát a diák önkormányzati képviselők. És milyen programok lesznek még így a Mazsola avatás után, tehát így még az este folyamán? Ma, diszkó, és ennyi. És mentek ti is bulizni? Igen. Igen, onnan lehet megtudni, hogy itt van a kezünkön egy kék X, és akire ezt felrakják, az hivatalosan is bemehet ingyen a diszkóba. Aki be akar menni külön, az meg 200 forintot kell fizetniük. És akkor bárki bemehet, aki Mazsola ingyen, vagy csak a nyertesek? Hát, aki Mazsola ingyen. És ilyenkor a tanárok ettől nem félnek, hogy bárki felrajzolhat egy kék X-et a kezére, és akkor az bemehet? Hát, nem tudom, de szerintem annyira, azért nem. Akkor gratulálok nektek, és köszönöm szépen a beszélgetést.